vele, hogy ne törjön, azok és abban, ami nekem mindig jobban is dekódál. De képen már van volna, mert mikor voltam valamilyen, akkor ez lefotóztam. Ennek azért nincsen több hangja, mert Akkor most mindennek a hallgató. TX, az ezúttól, ez mind benne lesz, hogy beszélek? Hát az nem baj. Hát most... Ennyit vett meg, tehát nem vette meg az egész hanglistát, hanem ennyit fizetett érte. Aha. És akkor úgy le is van az által, de nem lehet rátölteni semmit, ez fixen van. Hát jó van az. Meg így is jó. Szuper. Digitálisan működik. A villagépnél most az a hang számít, mondjuk lehet a Taurusnál kicsit hallani, majd jövő héten remélem az is meg lesz. Taurus? A Széchenyi túlvetéve. Német szöveg. De van már jó pár ilyen klasszik villanyképen is. Nagyon szuper. De az is mindent is nehéz mozdani. Hát nagyon. De jó. Mindenképpen ez az jó, a Piconak az nem az ideig, annak könnyű volt nagyon. Igen, az nem jó. És emelkedőben nem is rá. Hát van. És megállt.